Halló, Szia, Sanyi! szervusz Attila! Figyelj már ide, a következőt kérdezem, te ott leszel délután az Újpest-Debrecen meccsen? Igen. Mert megmondom neked, hogy miért, hogy nem tudnánk valami üzletet kötni. Mert azt is hallottam, hogy esetleg már a meccs előtt kéne átadni az érmet. Mert már másodikok. Azt hallottam, hogy esetleg van egy ilyen forgatókönyv is. Én ennek örülnék, mert én nálam vannak az érmek, meg a kupa. Aha. Másik... Nem tudom. Hát nem tudom, mert hát együtt van a meccs, hogy Győrövet meg a Újpest meccs. Na mostan figyelj ide, én hoztam bronzérmet is. Bronzot. Igen. Na mostan, hogy abban az esetben, hogy ha az Újpest nyerne, akkor ő a harmadik. Igen. Ha nem nyer, akkor viszont a Igen, ha Győr. nyer az Újpest, akkor ő a második. Vagy a már... Várjál? Hát egy pont előnye van az Újpestnek, úgy tudom. Nem, ha nyer az Újpest, akkor ő a harmadik. Nem? Nem. Van. Egy pont előnye van az Újpestnek. Ha az Újpest nyer, akkor a második az Újpest, harmadik a Győr. Érted? Hogyha ha X-el az Újpest és nyer a Győr, akkor már a Győr a második és az Újpest csak a harmadik. És Debrecen akkor hanyadik? Jó, igazad van. Hát nem jó mondod, nem, a basszol. harmadik helyé vagy a... Hát azért mondom, hát Debrecen a második, az Az tuti. biztos második, itt csak a harmadik helyén lehet a dolog. Igen, és az nem levennék ki jól magát, hogyha megcsúsztatnánk a meccset, mert akkor azt mondanák, hogy Hogy az MLS... bundázott az MLS. Igen, Na most nem. Sanyi, úgy öltöz már azért a meccsre, hogy hát azért ne egyedül én legyek az MLS-től, legyen ott velem a megyei szövetség elnöke. Azt mondod, hát... Hát nem. Biztos itt lesz a Margitai Zoli meg... Hát te akkor is, bazd meg, hát azért te, hogy a megyei szövetség elnöke, hát azt kell közölni ezekkel, hogy azt mondja be a hangos beszélő, hogy mi ketten adjuk át. Tehát adom én a kupát együtt, meg az érmeket felvált, hogy zavarjuk lefelé. Bazd meg, Jó, a hát haveromnak, a társamnak a jánya megy félhez, nem érek oda. Így se. Jó, hát én szívesen segítek neked, ez nem mond. Én felöltözök rendesen, már abba megyek, amiben a lakodalomba is megyek. Érted? Jó, hát akkor én is úgy öltözök. Jó, akkor azt csináljuk már. Na most Sanyi, beszélj már ott a DVSC-seket, hív már fel, hogy én akkor körülbelül 3-kor kezdődik, olyan 3-3-ra oda megyek, jó? Jó. 3-3-ra viszem a kupákat, Meg az érmeket is, és attól függően, hogy ha nyerne mondjuk az Újpest, aminek kurva kicsi a valószínűség, azért Debrecen attól, hogy második nem fogja az utolsó meccsét megtréfálni a saját szurkolóit. Hazai meccsen szerintem gyárni fognak. Jó, Laci bácsi, akkor 3-3-kor én megvárlak ott. Jó.